Hát akkor nagy szeretettel köszöntünk benneteket. Legutóbb indítottunk egy Zoomot, aminek a témája leginkább az, hogy hogyan tudunk változásokat hozni az életünkbe, miért éri meg a természetesség felé fordulni, és ez az a téma, amit szeretnénk egy kicsit tovább vinni veletek, mert ez nagyon sok mindennek az alapja igazából. Legyen ez az természetes életmód, vagy másfajta gondolkodás, ami egy kicsit boldogabb, könnyebb élethez vezet minket. És most, hogyha természetes életmódra gondolunk, és arra, hogy változásokat kezdünk el az életünkbe behozni, akkor egyből fogunk bizonyos nehézségekkel és akadályokkal szembesülni. És most erről fogunk igazából beszélgetni, hogy ezek az akadályok mik lehetnek igazából, ki hol élte ezt meg leginkább. És hogyha megengedek egy visszaemlékezést a saját történetemre, én egy kicsit abba gondoltam bele, hogy amikor én elkezdtem olyan döntéseket hozni, ami más volt az addigiaktól eltérő, és itt nagyon pici dolgokra kell gondolni, én például egyből nagyon erősen megkérdőjeleztem magam. Amúgy is észrevettem, hogy nekem nagyon-nagyon fontos volt mindig az, hogy mit gondol rólam a környezetem. Iszonyatosan sok stresszet jelentett számomra az, hogy én mindig meg akartam felelni annak, amit mások elképzelése mutat velem szembe, és ez olyan pici dolgokban is megmutatkozott, hogy mondjuk egy tisztítószert, hogyha váltottam természetesebbre, és legközelebb a gyerekem beteg lett, akkor egyből elkezdtem megkérdőjelezni mindent, hogy nem azért beteg a gyermekem, mert mondjuk olyan sok természetes dolgot használok, és az mondjuk nem is takarít annyira jól. Aztán persze utána megkérdőjeleztem a másik oldalt is, amikor erős vegyszereket használtam, és utána lett valami, akkor pedig ez volt a kérdés. Úgyhogy szerintem, ha elindulunk egy ilyen úton, akkor folyamatosan fognak jönni az elején ezek a kérdőjelek, de nézzük, hogy mi az, ami tud ilyenkor segíteni, és kicsit meséljetek már arról, hogy nektek mi a történetetek ezzel kapcsolatban, hogyha visszagondoltok arra, amikor elkezdtetek másfajta döntéseket hozni, akkor mi volt az első nehézség, amivel szembe találkoztatok? Szia Kata, szia Marika, örülök, hogy újra együtt vagyunk ebben a beszélgetésben. És hát nagyon rá tudok így hangolódni, amit most meséltél, Kata, mert szerintem is azért ez az életmódváltás nem úgy történik, hogy agyból, lehet, hogy az elején, mert hogy az ember hallja, hogy jó, hogyha az ember változtat, de valahol szerintem az út közepén, legalábbis nálam ez így történt, bocsánat, hogy valahonnan mélyből, egy ilyen megértésből alakul ki, hogy már nem tudok olyan dolgokat vásárolni, már nem tudok úgy cselekedni, vagy nem tudok úgy nézni dolgokra. Szóval ez valahol ez a tudatosabb életnek a folyamata, nem igaz? És hát nekem azáltal, hogy ez megszületett bennem, és ugye említettem a múltkori videóban, hogy lecseréltem a háztartási cikkeimet, vagy a kozmetikumaimat, ez volt így az alap, de utána, ahogy így olvasgattam ezekről a dolgokról, és így tudatosítottam magamban sok mindent, nem tudtam már olyan beszélgetéseket sem folytatni, vagy úgy válaszolni kérdésekre, ahogy azelőtt. És nekem azért volt nehéz, mert az akkori férjem ezt nagyon ellenezte, szóval valószínűleg félelemből most, hogyha visszapörgetem az időt, akkor nem tudott ezzel mit kezdeni, mert nem akarta, hogy más legyek, mint a környezete. Szóval, mivel ő nem tudott ezzel mit kezdeni, azt akart, hogy én is olyan legyek, mint normális legyek, átlagos legyek. Csak hogy ez már nem volt lehetséges számomra, és nem tudtam olyan döntéseket hozni. Egy ilyen egyszerű dolog, például, hogy fájt a fejem, és nem rögtön a fájdalomcsillapítóhoz nyúltam, hanem elkezdtem megkérdezni magamtól, hogy miért fáj a fejem, gondolkodok-e valamin, töröm-e a fejem valamin, vagy aggaszt-e valami, és ő nyilván ezt nem akarta, hanem vedd be a gyógyszert, nem fog fájni, és én nagyon meg kellett küzdenem a közeli környezetemmel. Nem tudom, te hogy vagy ezzel, Marika? Sziasztok! Én talán nem is
szívből, vagy megérzésből, hanem én inkább észből, agyból döntöttem, mivel akkor még nagyon kevés élettapasztalatom volt, ilyen 28-30 éves korom körül, amit múltkor is említettem, hogy kezembe akadt ez a Sirilla Györgynek a Vegetariánus könyve, és tényleg ez a könyv valahogy úgy megvilágított sok mindent, amiben addig részem volt, hogy lehet másképp is gondolkodni, vagy akár másképp is élni, de az viszont igaz, hogy valahol a szívem mélyén éreztem, hogy egy az, hogy nem tudtam soha gyerekkoromtól fogva megfelelni ezeknek a tradicionális generációkon átívelő, nem is hagyományoknak, hanem ilyen berögzött szokásoknak, amiknek szinte minden évben ugyanúgy kellett lefolytatni, és nagyon erős volt a vallás is a családunkban, úgyhogy én ezektől a békjóktól úgymond meg akartam szabadulni, és valahogy ezek a könyvek, amik a 90-es évek elején, 89 végén megjelentek, ezek mint egy levegő, mint egy új energiacsomag úgy hatottak rám. Engem az érdekelne nagyon ezzel kapcsolatban, amiket mondtak, hogy szerintetek meddig van az, amíg megkérdőjelezi magát valaki? Hogy azt mondjuk, hogy változást indítunk el, mondjuk elkezdünk természetes dolgokat használni, ahogy te is mondtad, Brigi, nem vetted be inkább a fájdalomcsillapítót, hanem alternatív, vagy gondolkodásmódban, mindegy, bármiben, de ez egyből lesz annyi információd már, hogy azért hoztál döntést, mert ebben már biztos vagy még jó darabig eltart az, amíg mivel a többség nem így gondolkodik, ezért ők állandóan arra késztetnek, hogy újra gondold magad, hogy biztos nem én vagyok a helikopter, nem én vagyok a lökött, hogy ennyire mást gondolok. Ez bennetek meddig zajlott? Hát az a véleményem, hogy azért ez egy folyamat. Ugye mindig visszagondolok arra, hogy én milyen voltam, hogy nekem ez milyen volt, ez a tapasztalat, és én is 23-24 éves koromról beszélek, szóval ugye 21 éves koromban elkezdtem ugye ezeket a könyveket olvasni, és hogy megváltozni, de amikor így a házasságban éltem, akkor találtam magamat szemben a legerőteljesebben ezzel, hogy konfrontált a környezetem, de nagyon erősen. És hát az a megkérdőjelezés nyilván egy folyamat, szóval ez azért eltart, de van, amiben stabilizálódik az ember, hogy hiába kérdezték, nem tudom meg hányan, hogy miért nem eszem húst, mindig erre térek vissza, mert ez volt ugye arról beszélünk, hogy ilyen 23 évvel ezelőtt, akkor még ez nagy szó volt, és hogy miért nem lehet, hát ebben nincs hús, csak az főtt benne, nem kell megenned a húst, és hogy ezt mindig meg kellett magyaráznom, és ez egy idő után voltak olyan dolgok, amikről egyszerűen már nem beszéltem, vagy abban, mikor már stabilizálódtam valamiben, akkor nem is beszéltem róla, nem is említettem. És szerintem azért is van ez a környezet itt ebben a változásban, hogy mármint segít a környezet abban, hogy megerősödj abban, amit csinálsz. Ne? Sokkal jobban ezáltal, hogy változtatsz, ezáltal, hogy sokkal kevesebb szintetikumot veszel magadhoz, hogy tudatosabban elgondolkodsz azon, hogy hogyan működik a tested, miért jön itt és ott fájdalom, vagy hogyan bánsz az érzelmeiddel, ezáltal kifinomultabbá válsz szerintem. Mármint úgy érzékenyebbé, hogy az antennáid valahol finomabbak, kifinomultabbak, és ez segít abban, hogy különbséget tudj tenni erőteljesebben, vagy radikálisabban abban, hogy mi igaz abból, amit a környezetem megkérdőjelez, és mit nem. Vagy nem, ti hogy gondoljátok? Én nekem nagyon nehéz dolgom volt, ami a környezetemet illeti, ugyanis a férjemen és két barátnőmön kívül senki se fogadta el
ezt az új látásmódomat, és arról nem is beszélve, hogy nem ettem az időtájt húst. Úgy tekintettek, akkor gondoljátok el a vegetarianizmusra, mint valami szektára. Annyira ismeretlen volt maga ez a szó, nem is az, hogy nem ettek az emberek húst, mert ugye a keresztény vallásokban ott vannak a böjti időszakok, vagy akár a pénteki böjt, ami minden pénteken be volt tartva, de akkor ez, mivel nem volt egy különleges megnevezésre, ezért ez annyira új volt, hogy tényleg megbélyegezték azokat az embereket, és valami kis ufókra tekintettek, aki nyíltan kijelentette, hogy nem fogyasztja a húst, úgyhogy nem volt könnyű ezekben az első években, mondom emiatt is, hogy furán tekintettek, aki egy kicsit másképp gondolkodott vagy táplálkozott, és a szélesebb családban ezt úgy nem vették komolyan, mert megszokták tőlem, hogy én mindig ilyen rebellis voltam, meg mindig kisebb, más utakon próbáltam az életemet alakítani, és azt gondolták, hogy ez a Marinak egy újabb kis hóbortja. Csak aztán vált élessé a dolog, amikor megszületett a kisebbik fiam, és kiderültek az egészségügyi problémái, és ezt annyira ellenem fordította a környezetem, hogy nehéz is erről most így visszatekintve beszélni, mert valahol még mindig fáj, és még mindig találkozom bizonyos körökbe ilyenfajta megítéléssel, sajnos ilyen tévhitekben élő emberekkel, hogy és ki is mondták ezt így a szemembe néhányan, valaki a hátom mögött, hogy én vagyok a felelős ezért, hogy András fiamnak ezek a problémái vannak. És én tényleg, én tudtam, hogy én nem vétettem semmit, se magam ellen, se a gyerekem ellen, és mégis úgy tekintettek rám, mint egy anyagyilkosra, és én ebbe őszintén szólva, én ebbe szinte belehaltam, annyira fájt, hogy nem volt elég a magam baja, meg ott a kisbabám, akiről sorozatba derültek ki a bajok. Megosztod velünk, Marika, hogy milyen típusú bajokról beszélsz, vagy akik nem ismernek ezt? Ez egy nagyon nehéz téma még most is az életemben, hogy egy várva várt baba, egy tényleg problémamentes terhesség, várva várt gyerek, sehol visszamenőleg generációkra, soha semmilyen fogyatékosság nem bukkant föl se a férjem, se a mi családunkban, és egy beindított szülés volt, meggyorsított szülés, amikor még a placentán keresztül ugye átmennek ezek a kémiai dolgok, és megszületett a baba, és oké, minden rendben van, súlya, Apgar, hogy rendben van, és akkor reggel született, és este jött a doktornő, hogy nem tiszta a légzése. Én kérdeztem, hogy de minden rendben volt a születésnél, fölsírt, stb. Hogy valószínű, de ilyen könnyedén odavágta, hogy valószínű magzatvizet nyelt, és hogy elvisszük röntgenre, és preventíven pedig kap egy kis antibiotikumos koktélt, és én akkor nem tudtam még semmit se az antibiotikumról, se arról, hogy a röntgensugárzásnak esetleg milyen ártalmai lehetnek, ha nem indokolt, főleg ugye, és prevencióképpen, ami aztán évekig végig kísérte az életünket, antibiotikumos kúra. És akkor elkezdődött ez a folyamat, közben ugye ez a Romingin akkor már működött nálunk a kórházban, megkaptam a kisbabát 24 óra után, kvázi minden rendben volt, szépen szopott, gyarapodott, és valahogy a harmadik napon ugye besárgult a baba, ami gyakran előfordul az újszülötteknél, és jó sárga volt, erre emlékszem, és ugye akkor még kötelező volt Szlovákiában a TBC elleni úgynevezett BCG oltás, és akkor még megkapta az oltást is. Na és akkor időben hazamentünk, ugye boldog kismama, boldog család, a várva várt kisfiú megérkezett,
és a harmadik hónapban, amikor jöttek ezek a kötelező oltások, az oltás után így befeszült a pólyába Andris, és ilyen merevé váltak az izmai, úgyhogy ilyen hidat tudott a pólyába csinálni, és akkor a gyerekorvos elküldött bennünket neurológiára, és megállapították, hogy ez az izomtónus ez nem megfelelő, és elkezdődött egy ilyen torna. Ezt úgy kritikus szemmel figyeltük az egész folyamatot, mert ez egy ilyen kínzó tornának is mondhatjuk ezt a úgynevezett Vojta módszert, hogy le kell fogni mozdulatlanná csecsemőt, így hasonfekve, és akkor különböző pontokat nyomogatni. És föltűnt, hogy nem reagál a hangokra, úgyhogy 6 hónaposan megvolt a diagnózisunk, hogy teljesen süket a gyerek, nyugodjunk bele, ez volt a válasz, és hogy döntsük el, hogy magyarok vagy szlovákok akarunk lenni, mert ilyen jellegű magyar intézmény a Szlovákiában nincsen, van a süketek iskolája, költözzünk föl szlovák területre, legegyszerűbb ugye Pozsonyba, írassuk be süketek óvodájába és iskolájába. Na, és ezzel kezdődött a kálváriánk, és hogy ezen semmilyen módszer nem fog segíteni, majd később több éves korában majd kaphat egy hallókészüléket, amivel esetleg majd megtanulhat beszélni. Na és akkor én már akkor számos ismeret birtokába voltam, és elkezdtünk még emellett kutakodni, ugye nagyon nehéz volt a dolgunk, mivel nem volt még internet azokban az években, úgyhogy kapcsolatokat keresve Németországba, Magyarországon, Prágába és a környező országokba eljutottunk odáig, hogy azonnal hallókészülék kell a gyereknek, és akkor elkezdődtek a homeopátiás kezeléseink, a gyógyteák és a többi. Úgyhogy én nekem ez egy olyan mentő volt, hogy ha az orvostudomány azt mondja, hogy ettől és eddig tudunk megoldást nyújtani vagy megpróbálni, azzal bezárul egy kör. És én nekem mondom, ez segített a túlélésbe, hogy föl tudjam ezt az egészet dolgozni, hogy vannak alternatív megoldások, és összehozott a sors egy természetgyógyász gyerekorvossal bennünket, aki rögtön lézeres akupunktúra és természetes megoldások felé úgy a gyerekem iránt, mint hogy én ezt föl tudjam dolgozni, segített ebben. És akkor egy teljesen új világ tárult ki a szemünk előtt, hogy ettől és eddig tudnak az orvosok, a tudomány segíteni, de kész, egy kör bezárul, és a szülő ott marad a magányában, a fájdalmában, a bánatában, magára hagyatva. Mert azokban az években még Isten igazából pszichológusok se foglalkoztak a fogyatékos gyerekekkel sem, meg a jó létezett gyógypedagógia, de az, hogy a szülő ezt hogy dolgozza föl, és hogy kezdjen egy új életet, mert valóban egy teljesen új életet kellett kezdenünk, mindenünk megváltozott, fölborult az addigi kvázi polgári életünk, hogy ebben nem volt segítségem, hanem a jó öreg természet és a természetes gyógymódok, ezek adtak mankót, hogy túléljük ezeket az első éveket. Én azt látom, hogy a társadalomban mindig nagyok ezek a szélsőségek, hogy nagyon érdekes abban, amit mondasz, hogy igazából nem kizárod az orvostudományt, hanem tényleg vannak ezek a helyzetek, amikor te érzed, hogy ott még lehetne tenni, de mondjuk a rendszerben eddig kaptál segítséget, vagy eddig jutottál megoldásilag. Köszönöm, Marika, nagyon szívmelengető ez a sok minden, amit így megosztasz velünk, és tudom, hogy nem is könnyű ezekről a dolgokról így beszélni kamera előtt, de közben, ahogy beszéltek, így csaponganak a gondolatok a fejembe, és Brigi, így közben rajtad is elkezdtem gondolkozni, mert ugye Marika a gyermekéről beszél, de amiről meg te kezdtél el beszélni, hogy mennyire fiatal felnőttként voltál, és mivel ismerlek, tudom, hogy egy vadidegen országba mentél férjhez, és
eszembe jut a saját nagylányom, aki még csak 15 éves, de már egy másfajta világot él. Tehát, hogy itt vannak ezek a mindenféle influencerek, és bár nálunk ez igen lekorlátozott csatorna, de látom, hogy így is a lányomhoz mennyi minden el tud jutni. Nemrég például egy ilyen nyákát találtam a hűtőbe, majdnem frászt kaptam tőle, hogy mi ez, és közben kiderült, hogy szezám magból főzött magának valami pakolást, egy ilyen természetes dolgot, és egyrészt leülök rajta, hogy úristen, ilyen fiatalon mennyire tudatosak, de eszembe jut az is, hogy akkoriban viszont, amikor te voltál fiatal, akkor még nem volt ez a nagy influencer nyomás, hogy mindenki mondja a tutit, és igazából bármelyik táborhoz csatlakozol, az internet segítségével egyből találsz egy többséget magadnak, ahol megtalálod a hasonlóan gondolkodókat. Te viszont akkor ott voltál egy párkapcsolatban, ahol a párod teljesen másképp gondolkodott. Hogy ezen például ti hogyan mentetek át? Hogyan mentünk át ezen? Nem egyszerű, nem volt egyszerű, mert ugye ez a sok véleménykülönbség, ahogy a kommunikációban meg sok mindenben megmutatkozott, ez valahol eltávolított tőle, eltávolított egymástól, és azon vettem észre magam, hogy bezárok, nem? Hogy inkább nem osztom meg azt, ami bennem zajlik, azok a kérdések, mindennek, azok a megkérdőjelezések, ugye, és ezáltal, hogy bezártam minél tovább, ezáltal el is romlott a kapcsolatunk, ugye, és hát, ja, nem volt megmenthető, mondjuk így. Eljött az a pont, hogy döntöttünk, szóval igazából befejezte ő velem a kapcsolatot, és akkor egy jó nagy nehézség, és utána kezdtem így felszabadulni, hogy igazából kezdhetek azzal valamit, ami nekem adott, amit én választok, és kialakíthatom a saját életemet úgy, ahogy én azt szeretném. És így, ahogy mondod a lányodat, hogy ugye serdülőkorban van, és hogy ő is keres, egy nagy kereső, én is erre így gondolok magamra vissza, hogy én egy akkora kereső voltam, akkor még nem tudtam, csak azt tudtam, hogy egy csomó minden nem ül nekem. Nagyon sok úgy társadalmi, mint személyes, individuális megkérdőjelezések sorozata van bennem, és ez hozta azt, hogy kutattam, hogy mi az, amit szeretnék. Úgyhogy igen, ez valószínű, ez a jelenben sem egyszerű azáltal, hogy ennyire nagy az információ áramlás az interneten és a világban, hogy hogyan orientálódjanak a fiatalok. Nyilván a család, az a struktúra, ahonnan vannak, ott, amit látott, azt fogja magával vinni, és ha ott az értékek elég erősek, elég stabilak, még ha nem is a tudatos életről szólnak, azzal szerintem egy kereső megtalálja azt, ahová tartozik, vagy amire szüksége van. Bátorítom a fiatalokat, hogy nehogy, meg mindenkit, hogy nehogy visszatartsák magukat abban, amikor így a gyökerekre, mármint a családra, vagy ősökre visszagondolnak, hogy ki mivel foglalkozott, akár így a természetesség oldalán, mert szóval ezt, ha megpróbáljuk elnyomni magunkban, akkor csak a hátrányunká válik. És hát igen, nekem is volt például a nagymamám, emlékszem gyerekkoromban, nagyon sokat töltöttük ott a nyarat, és bármi volt, megsérültünk, ugye ez napi szinten, akkor mutatta, hogy mit szedjünk a kert végéből, vagy a szomszéd nénitől kérjünk a kertből, mert hogy neki van az a levélke, és kicsit megdörzsölte, és rátette, bekötötte, és másnapra kvázi meggyógyult. Szóval igen, ez a füves asszony, hogyha így mondhatnánk, nem volt ráragasztva, de velünk mindig így bánt, úgyhogy benne van a családban, úgy az anyai oldalról, mint az apai oldalról,
Úgyhogy ez szép volt felfedezni, ez annyira jó, amikor így visszagondolok, hogy Jesszusom, ez tényleg itt van a génjeimben, hogy ne jönne fel valamikor buntyannak ki belőlem, és hát van, amikor ezt az árat kell fizetnünk, hogy teljes mértékben életmódváltás, akár így, hogy a környezetünket lecseréljük, de érdemes ezt az árat fizetni, mert nem csak önmagamra találtam rá, hanem a családi gyökereimre is, és ezáltal az erő is áramlik az életembe, és tényleg egy gyönyörű életet sikerült alkotnom magamnak. Érdekes témák ezek nagyon. A következő, ami eszembe jut, hogyha azt mondjuk, hogy természetes életmód, akadályok és nehézségek, akkor egy kicsit ezek az anyagi dolgok is. Mert itt is megjelenik egyfajta szélsőség, ahogy én látom, hogy természetesen lehet élni úgy is, hogy kiköltözöl tanyára, a patakban mosod a ruháidat a saját főzött szappanoddal, és lehet úgy is, hogy akár egy exkluzívabb életstílust élsz, de ott is keresed azokat a termékeket, de ott az a tapasztalatom, hogy az meg már egy más árkategória, mert alapjában a piac az inkább a szennyel van elárasztva, ahol nem azt nézik, hogy mi a jó mondjuk akár a bőrödnek, és az már egyre magasabb kategóriát képvisel, amiben mondjuk csak gyógynövények és tiszta dolgok vannak, és még azon belül is, hogy gyógynövény olyan, ami nincs elárasztva vegyszerekkel. Tehát mit gondoltok erről, hogy természetes életmód mennyire megfizethető manapság? Hát igen, ebben egyetértek veled, Kata, hogy amikor váltsz, vagy vált az ember, akkor tényleg szembesül azzal, hogy hát ez egy teljesen más árkategória. És még emlékszem, annó 20 éves voltam, és ugye kezdtek érdekelni ezek a motivációs tréningek, meg hogyan valósítsd meg az álmaidat, hogyan fókuszálj rá, és nekem a listámban mindig ott volt az, hogy legyen annyi jövedelmem, hogy olyan életstílust tudjak élni, hogy természetes, hogy ne legyen benne határ, hogy a pénztárcám mondja meg, hogy ugye mit vehetek meg és mit nem, hanem hogy meg tudja magamnak engedni a természetes életmódot. És ugye én nem költöztem soha tanyára, én mindig mondjuk így, hogy nagyvilági életet éltem, nem? Városban, vagy város szélén éltem, és megtaláltam mindig azokat a forrásokat, ahonnan ezeket be tudtam szerezni, szóval a szupermarketeket nyilván mai napig kerülöm, amennyire lehet, de ez egy kutatás, ez is egy kutatási munka szerintem, hogy így megtalálja az ember a jó forrásokat, és visszatérve arra, hogy mennyire más, igen, ezt csak lépcsőzetesen lehet meg, akinek ez akadály, az anyagi, azt lépcsőzetesen tudja leváltani. Nyilván ott, ahol a legnagyobb kihívás, nekem a bőröm, nekem a kozmetikumok voltak az első kihívás, és a legerőteljesebb. És az volt az érdekes, hogy tényleg így visszagondolok, hogy még ott is meg kellett találnom azt a termékcsaládot, ami működik nálam, hiába volt az már biológiai, az már olyan, hogy szintetikummentes ígérték, de nagyobb márka volt, és akkor sem működött a bőrömöm. Akkor is éreztem ezeket a feszüléseket, hogy nincs elég hidratáció benne, nem elég jó, érzem, hogy az illata nem elég természetes. Szóval eltartott jó ideig, amíg rátaláltam tényleg olyan forrásra, ami működik, és azt mai napig, ez tényleg ilyen 17 éve mondhatom, hogy használom, és működik, mert tényleg tiszta. Marika, és hogyha nem a gyümölcsökre meg a zöldségekre gondolunk, hanem arra, hogy ti eleve Andrissal egy nehezebb utat jártatok, és mondtad, hogy ott is mennyi mindent kellett fellelnetek, hogy tudjatok segíteni neki. Ezen a téren ez nem viselt meg benneteket anyagilag, vagy biztos, hogy volt egy út, amit jártatok ezzel, amire rájöttetek, hogy egyáltalán mi az, ami működik, és mi az, ami nem? Anyagilag nem is.
Anyagilag nem is volt annyira megterhelő, mint energetikailag az, hogy fölkutatni a lehetőségeket. Ez nehezebb volt, mint az anyagiakat. Ugye azokban az években még nagyon sok minden volt olyan, hogy állami, és a többi pedig mindenféle terápiák, amiket elkövettünk, meg csináltunk Andrissal évek hosszú során, azt én kitanultam, úgyhogy én fitoterápiát tanultam, mindenféle mozgásterápiákat, sőt, még a gyógypedagógián belül a szurdopedagógiát is, tehát a hallássérültek pedagógiáját, és sokan mondták, hogy az a szerencséje Andrisnak, hogy engem érdekeltek ezek a dolgok, mert tényleg érdekeltek. Igazából, hogyha összefoglaljuk egy kicsit ezt a sok mindent, amiről beszéltünk, akkor legelőször az jut az eszembe, ami mindannyiótok mondandójában közös volt, hogy abban nagyon meg kellett erősödnötök az elején, hogy magatokat vállaljátok, hogy ne féljetek akár különbözni így a környezetetektől. És amikor már ez megéred bennetek, akkor pedig utána egy olyan út következett, amiben a kutatás talán sose ér véget, hogy mindig keresétek azt, és nem elégedtek meg azzal, amit csak így tálcán kínálnak nekünk, vagy nektek, mert hogy az az, amiből több van, és az, amit pedig mi keresünk, az mindig ritkább, és az valami kevésbé könnyen elérhető dolog, de mindenképpen megéri, ahogy így hallgatlak benneteket, ez a kutatás, és ez a fajta másfajta gondolkodásmód. Ja, így van ez a valós életben is, nem csak a mi családunkban, ahol fogyatékkal élő gyermek él velünk, hanem ez mindenki számára szerintem nyilvánvalóvá kellene, hogy legyen, hogy az élet változik, mi is változunk, hogy ezt a rugalmasságot megőrizzük. Osó példájával szoktam példálozni, hogy a bárányfelhők úsznak az égen, és nekünk csak rá kell ülni a bárányfelhőkre, és elfogadva, alázattal, tisztelettel azt, amit kapunk a sorstól, vagy amit mi alakítottunk ki, hogy azon az úton végigmenve teljesítsük be az életfeladatunkat. Hogy megéri-e? Hát mindenképp megéri. Igazából ez egy hívó szó, ha az ember magában érzi ezt a vágyat, ezt nem szabad lenne elnyomni, mert valahol úgy is kibudjan. Szóval szerintem hogyha a lélek vágyik arra, hogy rátaláljanak, hogy az ember saját magára találjon, akkor ez egy megállíthatatlan folyamat, lehet ez szép, lehet a konfliktusokat jól is kezelni, az elvárások önmagunkhoz talán azt csillapítani, hogy ez nem egyik napról a másikra, talán még nem is egyik évről a másikra megy, de arra fókuszálok, hogy magamhoz legyek elsősorban hű, akkor megjönnek hozzá az eszközök, megjönnek hozzá az emberek, megjön hozzá a belső felismerés is, hogy miért csinálom, és ha hibázok, újra visszanyúlok egy olyan termékhez, vagy egy olyan, nem is tudom, szituációhoz, ami nem visz előre, vagy nem jó nekem, semmi baj, ez is csak egy tapasztalat, na? Ezt is valahol megsimogatom magamban, hogy értem, na, ezt tettem, megyek tovább, mert élni akarok, na, igazából élni akarok, és ezért megéri a jót választani, megéri a fokozatos változást, mert nem is, hogy a siker, de mondjuk úgy, hogy az igaziság, az a természetesség, az garantált a végén. Azért közben végig azon kattog az agyam, hogy amikor természetességről beszélünk, ez egyszerűen nem leegyszerűsíthető a természetes, nem tudom én, szappanra, vagy tisztítószerekre, vagy alternatív gyógymódokra, hanem
Ez tényleg valami, amihez nagyon szeretnénk visszatalálni, amire annyira vágyik a lelkünk, hogy valamivel újra kapcsolódjon, ami más, mint amit világot építettünk olyan sokáig, és ebben már nem tud jól lenni az ember. Nem jó nekünk az, hogy csak online, hogy mindenben valami mű van meg, hanem arra vágyunk, amit érzünk talán akkor is, amikor kimegyünk a természetbe, és van lehetőségünk egy picit így elcsitulni, hallani a madárcsicsergést, érezni a napmelegét a bőrünkön, és ez tényleg valami olyan dolog, amit be tudunk csempészni a mindennapi életünkbe, hogyha odafigyelünk rá, és hogyha nem blokkoljuk le magunkat állandóan toxinokkal, és vacak gondolatokkal, és ehhez tényleg ez kell, hogy valahol induljál, ha az a szappan, ha az a tisztítószer, bármi, csak induljál ezen az úton. Ezt kívánjuk nektek, és ebben fogunk benneteket támogatni továbbra is ilyen beszélgetésekkel. Hát, ha találtok benne olyan gondolatot, amivel együtt tudtok ti is rezonálni. Kívánunk szép napot, és találkozunk a legközelebbi beszélgetésünkben is, és iratkozzatok fel mindenképpen a csatornánkra, hogy értesüljetek a következő videónkról. Thank you.